Fordítsák! Kapcsolj ki a kamerát! Nem kapcsolj! Dobd a kiskertbe! Pénzt nem adta oda még! Itt a tyúk, párkakas! Csókolom! Csókolom! Tudod, bemennék és itt verni valahogy. Özsimi! Nincs valami bototok vagy? Öldetek, hozzatok már kiskövet. Mit akarsz? De mit akarsz? Na! Fogd már meg! Nem, Peti. Az is tényleg fog jelenni. Fogd meg! Nehogy megfogd. Fogd meg te! Nem. De most már nem fogod meg, de kicsit vagy a... Özsimi! Jaci! Jó napot! Hogy hívják igaziból? Hogy szoktak csinálni? Ne. Hogy álltad? Özsimi! Jó napot! Bözsi néni itt a tyúk, új sztárja van a magyar netezőknek. A kakasait hangosan áruló 14 éves kamasz fiúról készült videót már majdnem 2 millióan nézték meg a legnagyobb videó megosztón. A kedves kis történetből pedig gyorsan megszülettek a vicces feldolgozások is, mém lett belőle. Az, hogy miért lett ennyire népszerű, vagy mitől lesz egy ilyen videó vicces, nincsen pontos magyarázat. Az Aktívos megtalálta a videó főszereplőjét, Szaniszlót, aki a kedvünkért megpróbálta újra eladni a kakasát. Nem túlzás azt állítani, hogy ezt a nevet és ezt a hangot már az egész ország ismeri. Március végén szabadult el az internetes videó megosztókon ez a mobiltelefonos kis videó. A videó azóta szuper gyorsan terjed az interneten, most arra már majdnem 2 millióan nézték meg. A kakasait egyre türelmetlenebbül és hangosabban kínáló fiúból pedig egy csapásra az internet sztárja lett. Hoztam a stábot! A fiatal fiút itt Budapesttől 60 kilométerre Turán találtuk meg, nem kellett sokáig keresni, mindenki ismeri a nagyhangú 14 éves Szaniszlót. Nem lepődött meg, hogy még a tévé is érdeklődik utána, szívesen mesélt legendássá vált videójáról. Bözsi néni házát itt van, itt lakik a Bözsi néni, ugye? És itt volt a kakas történet. Nos, a kakas történet aztán gyorsan önálló élet kelt. A netes népművészet azonnal felismerte a lehetőséget a rövid videóban, és egyre több kakasos feldolgozás készült. Így kiabálhat például Csillagok háborújában Szaniszló, vagy a Trójában Brad Pittként. De a Gyűrűk urában is egyre dühösebben sózná rá Bözsi nénire a kakast. Szaniszló nem lepődött meg azon, hogy ilyen sokan megkedvelték a videóját, azt is sejti, mi a titka népszerűségének. Az ordítás, az a hangos Bözsi néni, és akkor ordítod. Ez vicces, nagyon. Szerinted miért van ekkora sikered? Hát mert hangom van, hogy így. Alapát! Ez. A kiabálásra gyorsan összecsődülnek a szomszédok, és hirtelen egy kakas is előkerül, Szaniszló anyukája hozza, hogy a fiú megmutathassa, hogyan próbálta a kakast Bözsi
néninek eladni. Aztán eljön az a pillanat, ami a videón sehogy sem sikerült Szaniszlónak, Bözsi néni kijön a kiabálásra. De nem örül a látogatásnak, mi sem mutathatjuk őt. Az üzlet pedig most sem jött össze, de Szaniszló elárulta, a baromfi bizniszen kívül egy másik szakmába is belefogna. Hát a fizikus is akartam, aztán kitaláltam, hogy atomfizikus. De miért érdekel az atomfizika? Hát igen, jó keresnek. Az internet újdonsült sztárja örül a hirtelen jött népszerűségnek, azt meséli, sokan felismerik, fotózkodnak vele, na és csajozni is könnyebb a sztárrá vált kamaszfiúnak. Sokan szoktak a Messengerre küldeni ilyen hogy imádlak és szívekkel. Így. Ennyi. Nagyjából sokan szerelmesek bejön. Gyorsan kiderül, nem csak a hangos kiabálásra használja a hangját, rappelni is szokott, sőt régi álma, hogy híres rapper legyen. Ebből az egyik, hogy híres legyen, már teljesült, ráadásul úgy tűnik, hogy már meglátták benne a lehetőséget. Megyek ilyen fellépésre, és ordítanom, hogy Bözsi néni, meg én nyáron ilyen bulikra, hogy Bözsi néni, meg ilyesmi, és ennyi. Nos, Szaniszló a riport végén elárulta, 2000 forintért adta volna a kakasokat, és már egyáltalán nem bánkódik, hogy nem sikerült eladnia, mert így kiderült, rá sokkal inkább vevők az emberek. Bőzsi néni nyújtózik a heverőn, szól a nóta tévé teljes hangerőn. Nem ugat vagy nincs is kutyája, így nem hallja, hogy jöttek hozzája. Asztalon a két szép tyúkára, de ő csak bólogat a nórokszára. Hirtelen a nóta véget ér, beszűrődik az utcáról a refrén. Meghoztam a tyúkot Bőzsi nénje, kiabálok, jöjjön ki a fényre. Úgysem megyek addig el innen, míg ide nem adja a pénzt szépen. Meghoztam a tyúkot Bőzsi nénje, kiabálok, jöjjön ki a fényre. Úgysem megyek addig el innen, míg ide nem adja a pénzt szépen. Sütött a nap rám egyik reggel, arra ébredtem, hogy celeb lettem. Nem kell ide Hammer, csak tyúk meg kakas, Bőzsi néni kerítése, jaj de magas. Meghoztam a tyúkot Bőzsi nénje, kiabálok, jöjjön ki a fényre. Úgysem megyek addig el innen, míg ide nem adja a pénzt szépen. Meghoztam a tyúkot Bőzsi nénje, kiabálok, jöjjön ki a fényre. Úgysem megyek addig el innen, míg ide nem adja a pénzt szépen. Meghoztam a tyúkot Bőzsi nénje, kiabálok, jöjjön ki a fényre. Úgysem megyek addig el innen, míg ide nem adja a pénzt